Jó, engedd le egy kicsit. Még egy picit engedd le. Jó, húzzad. Már lábán van. Nem, mert erősebb legyen, mint a... Zacsin vág, Tomi. Közeledik az anya. 50 méter. Ha megoldjátok. Már csak ki kell fárasztani, ez biztos nem nagyon nagy lesz. Jó, engedjük még el egy kicsikét. Még egy kicsit engedd le. Jó, most húzz. Gyerünk, harcos. Nem akar följönni. Na, ó, ott van. Várjál, Anu. Láttad már? Várd meg, amíg az anya jön. Nem gyerünk. Várjál, most engedd le a botnak az elejét. Még. Még egy kicsit. Húzzad. Fölfele. Mondják, hogy itt a féke most már szerintem. De nincs rajta bazd. Nem vette észre, hogy azért nem megy, mert ez ennyi, mert rajta van. Még egy kicsit engedd le. Jó, húzzad. Ott merítsen. Megvan? Jaj. Föntről sikerült a merítés. Na, megfogtad. Ez milyen hal? Ez egy kerek ponty. Oda nézd, milyen duci kerek. Hát ezt megfogtad, barát.